Sziasztok asszonyok, lányok! Ma elkészül a videó a 2013-as kedvencekről, a 2012-es kimaradt, de a tavalyiról szeretnék egyet készíteni, úgyhogy el is fogom kezdeni. Ezek szépségápolás és dekoratív kozmetikum kedvencek mindig. Azzal kezdtem az angol videót is, hogy nincsen sajnos kedvenc alapozom, úgyhogy ezt a részt teljesen ki fogjuk ugorni, mert én még mindig hajkuráztam magam a jó alapozóért, és mindig mást használok, úgyhogy most nem tudok egyet kiemelni. Viszont az arcra, tehát hogyha nem is az alapozó kedvencem van, és púder kedvencem sincs, de egy technikai megoldás kedvencem az van, mégpedig a tavalyi év második felében elkezdtem teljesen valaki véletlenségből eszembe juttatta, hogy van olyan is ám, hogy púderpamocsnak hívják, púder szivacsnak fogom mondani, tehát hogy pufni, púder pufni, hogy ugye nagyon elterjedt most a YouTube által, hogy mindenki ilyen ecsettel meg olyan ecsettel visz, két terméket 300 ecsettel kell fölvinni, és én sose barátkoztam meg nagyon ezekkel az ecsetekkel. Sokkal jobban szeretem vagy a kezemet használni, vagy valami mást, és nekem mindig az volt a legnagyobb problémám, hogy elkészítem a gyönyörű sminket, és tudjátok, hogy szoktam mondani, hogy rólam estére mindig minden leolvad, és nem állja meg a helyét, és ettől függetlenül én nem szeretnék még úgynevezett base termékeket alá használni, hanem nagyon szeretem az egyszerűséget. Szóval azt akarom mondani, hogy valaki eszembe juttatta, hogy vegyek ilyen pufnit, és az alapozómat most úgy szoktam fixálni, hogy nem csak az ecsettel, mert az semmit nem ér nekem, hanem hogy a meglévő púdert, most ez teljesen mindegy, hogy melyik, belenyomkodom. Hát nem az egész arcba, csak oda, ahova kell, tehát én szeretem a szemem alá, szeretem az orromon, nagyon kell, különben az orrom az mindig fénylik vagy piros, meg az orr körül, meg ahol jónak látom, és szerintem ez egy nagyon-nagyon jó megoldás, amit nagyon sokszor használok, mert egyszerű és nagyszerű az az Alverde-nek a púderje, ami ecsettel nekem semmi hatása nem volt, semmi hatása nem volt, viszont így a pufnival szerintem egész jó. Amire most újabban vigyázni kell, de erre most nem is térek rá, hogy úgy érzem, hogy iszonyúan dehidrált a bőröm, tehát nem a zsír hiányzik belőle, hanem a folyaték. És kifejezetten azt veszem észre, hogy sajnos, hogyha lepúderezem az arcomat, akkor nagyon elkezd kiszáradni. És erről majd beszélek, hogy fogom megoldani, még nem tudom, már elkezdtem rá megoldásokat keresni. Az a lényeg, hogy ha csak arról van szó, hogy fixáljuk az alapozót a púderral, akkor az a jó öreg DMS pufni, az szerintem nagyon jó. Hogy is menjünk tovább? Arc, mondok egy terméket, amit szerintem soha nem fogok leváltani, mert nagyon jó, és még azt is el kell mondjam, hogy azért lett ez ilyen fontos, most ez egy szemöldök ceruzáról van szó, mert én most megmondom nektek, hogy én rohadtul őszülök. Rengeteg őszhajszálom van, volt is nagyon hamar, ez a családomnak az egész apai részén ez jellemző, és sajnos úgy láttam, hogy a szemöldököm is a hajamhoz képest elkezdett halványulni, úgyhogy rászoktam arra, hogy minden nap használjak szemöldök ceruzát, ez most nagyon égő, de hát most ez van. Az a lényeg, hogy a Catrice-nak, ezt már mutattam, a Dating with Ashton nevű szemöldök ceruzájába én beleszerettem, én soha nem szeretnék másikat használni. Egy szürkés, világos árnyalata van, arra figyeljétek szerintem, hogy mindenféleképpen szürkés legyen, mert hogyha van benne egy kis sárga, az borzasztóan néz ki, és én már nem tudom, hogy hányat vettem újra, és nagyon meg vagyok vele elégedve, most már úgy ki is találtam körülbelül, hogy kell a szemöldökömet megrajzolni, úgyhogy ezt próbálom fejleszgetni, és ez a tavalyi és a mostani évre nagyon jellemző, hogy elkezdtem a szemöldököt használni, méghozzá úgy, hogy előnyben részesítettem a szemhéjhez, ami azt jelenti, hogy nem csináltam tavaly valami nagyon bonyolult szemhéjfestékeket, mert
tudom, nem volt kedvem hozzá, fogalmam nincs. Az a lényeg, hogy két terméket mutatok, amit nagyon sokat használtam tavaly. Egyiket sem lehet már sajnos kapni, de most így a szín okán megmutatom nektek. Az egyik ez egy Alverde paletta volt, ami 4 ilyen semleges tónusból áll, és az ember azt hinné, hogy ez egy nekem bőrszín, de nekem sajnos még egy picit sötétebb, mint az én bőröm. Ettől függetlenül nagyon szép paletta, úgy hívják, hogy Taupe Harmony, és talán majd csinálnak valami hasonló terméket. Ezt nagyon szerettem, illetve az egyik kedvenc YouTuberezőm, egy német lány, akinek a véleményére nagyon adok beszélt erről, ez a Dorian's Grey a Catrice-től, és ez nagyon meg fog mindenkit lepni, mert ez egy nagyon ismert termék egyébként. De azt mondtam, hogy ha ő valamit ajánl, akkor az nekem mindig szentírás, tehát hogyha ő kiemel egy terméket, azt nekem meg kell nézni. És igazából fogalmam nem volt, hogy mit lehet ennyit szeretni egy ilyen világos szürkén, és én annyira belepistultam ebben a színbe, mert annyira egyszerű használni, annyira bombabiztos, annyira szép, annyira nem egyértelmű. Tehát, hogyha fenn van az ember szemén, akkor mintha lenne benne egy icike-picike színjátszás. A lényeg, ami lényeg, hogy beleszerettem, és sokszor hordtam úgy a sminket, hogy csak szempillaspirál, ez, és mit tudom én, egy rúzs, vagy akármi. És nagyon, nagyon szeretem, úgyhogy vettem belőle még egyet a tartalékban, amit soha nem teszek meg, és azóta ki is mondták sajnos a forgalomból, ami szerintem egy nagy piszokság, de hát ez van. Szóval a Dorian's Grey, amiben már egy mélységet is kapirgáltam. Jó, mi van még? Maradjunk az arcnál, meg a szemnél. Egy fantasztikus terméket szeretnék veletek megosztani, és már régóta külön akartam egy videót erről készíteni. Ez a Vanilla árnyalata a L'Oréal True Match korrektorának, amiről nem hittem volna, hogy a színe meg fog felelni, de képzeljétek el, hogy megfelel. Tehát az ember azt hinné, hogy milyen sárgás, és hogyha az ember eloszlatja, valami fenomenális, tehát tényleg hozzáillik az ember bőrszínéhez, és most nem akarok fellengzősen, vagy nagyon nagy pátosszal beszélni, de nekem ilyen jó korrektorom még nem volt. Tehát én meglepődtem, hogy ugyanazt a mennyiséget használtam, mint a többi korrektorral, és nagyon-nagyon sok volt. Ez még mindig az első tubusom, és egyszerűen nem fogy el, mert olyan icike-picike kell belőle, és legtöbbször a szemem alá szoktam használni, ide az orra, akárhova, és tényleg csak egy icike-picike kell belőle. A hátránya az, hogy mint tudjuk, a L'Oréalnak nem kifejezetten nincs kifejezetten jó híre a termékeknek, ami azt jelenti, hogy ez sajnos hát nem a legegészségesebb termék, hogyha a bőrre kerül. Én ezt nagyon jól tudom sajnos, de az a baj, hogy annyira hatásos, és annyira gyors, és annyira bevált, és annyira úgy érzem, hogy szükségem van rá, hogy ha valaki esetleg tudna egy természetes terméket, ami pont ennyire jó, én soha többet nem venném meg természetesen, de sajnos nagyon jó, úgyhogy nagyon-nagyon meg vagyok elégedve, és tényleg minden nap használom, és egyszerűen nem fogy el, tehát amikor már így néz ki, azt hittem, hogy na már nem sokára, és időtlen időkig elég. Mondtam az árnyalatot is, ugye. Akkor mutatok nektek nagyon gyorsan egy pár körömlakkot, mert arról akarok nektek mesélni, hogy a körömlakban és a rúzsban, illetve hát bármi, ami a szájra kerül, nem azt hordtam, amit ma hordok, hanem eltendáltam egy nagyon egyszerű és gyors smink felé, ami azt jelenti, hogyha az ember pirosra lakkozza ki a körmét, meg pirosra festi a száját, az iszonyú nagy munka megtartani, elkészíteni, hogy szép legyen, ne legyen mindenhol pamacs, meg ne folyjon szét, meg nem tudom, a körömlakok után ugye nagyon tönkre megy az ember körme, legalábbis az enyém rettenetesen szenvedett.
Úgyhogy rászoktam a nude körömlakokra, mint például a P2-nek ilyen színűre, ez a Businesswoman. Ezt a szint imádom, a Well Dressed, szintén a P2-től, és mondom, hogy németül, majdnem az elmúlt fél évben, és hogyha a színt használtam, akkor általában ilyet, imádom még mindig ezt a színt, és most az az érzésem, hogy az öltözködésben is be fog jönni ez a szín. Vagy tényleg nagyon néha egy klasszikus piros, de kimaradtak ezek az erős rózsaszínek, kimaradt a sötét szürke, meg a sötét zöld, meg a nem tudom, sötét kék, meg ilyesmi árnyalatokat teljesen kihagytam szinte tavaly. Úgyhogy nagyon leegyszerűsödtem smink terén, mert nem volt kedvem mindig arra figyelni, hogy minden a helyén legyen. Hogyha most visszatérve a rúzsra, illetve a száj sminkre, hogyha pirosat hordtam mégis, akkor egyszerűen csak egy nagyon kedvenc krémes száj kontúrceruzát használtam, ezt a pirosat, és az egész szájra, és ennyi volt. És én ezzel annyira meg vagyok elégedve, hogy szegény piros drámai rúzsaim ott lapulnak a szekrényben, és azért ugye minden napokban nem nagyon vettem elő őket. Amivel megoldottam a szituációt, mert ugye valami kell, a Rossmannban jártam, és végre eljutottam odáig, hogy kipróbáljak, egy rúzs szériát tőlük, hát nem az egész szériát, csak egyet belőle, a Rival de Loop-tól ezeket a matt és krémes rúzsokat. És megvettem belőle a 24-est, és én annyira szeretem ezt a rúzst, hogy nem tudom elmondani. Sötétebbnek láttam a boltban, kiderült, hogy ez tényleg csak egy ilyen semleges szín, és annyira jól bevált napközben, mert mindenféle sminkhez megy, és ápoltan néz ki, és nem kell hozzá tükörben nézni, hogy én kifejezetten megfogadtam, hogy még fogok venni egy pár színt. Nagyon szép a színválasztékuk szerintem. Nagyon tetszik a csomagolása, tehát egyik-másik drogériás rúzs ezt megirigyelhetné, és kifejezetten nem kívánom követni. Most megint bejöttek ezek a nagyon színes rúzsok. Jó, hogy én is szeretem a pirosat, meg ezt, ami rajtam van, de ez valahogy már annyira túlzásban megy, és néha annyira vulgárisak a színek, hogy szeretnék én ettől egy kicsit eltávolodni. Na, az a lényeg, hogy egy nagy felfedezés volt ez a rúzs, és nagyon-nagyon szeretem. Mit akartam még mutatni? Bocsánat, kicsit meg vagyok fázva már megint, valahogy ez nem múlik el soha. Mutatok nektek egy nagyon nevetséges dolgot, akinek hosszú és nagyon nehéz haja van, mint nekem. Annak biztos, hogy mindig gondja van, hogy rakja föl a haját, hogyha éppen zavarja. Például egy egyszerű példa sportnál. Hogyha nehéz a hajad, akkor ugye mindig húzza a fejből a hajgumi, lecsúszik a konty, vagy lecsúszik a cof, és vettem egy ilyen hajcsattot a DM-be, amit már biztos láttatok így, csak nem úgy, hogy a belseje ilyen szilikonnal van befedve, ami meggátolja, hogy kicsúszson a haj. És én ezzel a hajcsattal még futni is képes vagyok, mert olyan jól megtartja a nehéz hajat, meg hogyha az embernek szép, egészséges, csúszós haja van, akkor az úgy ki szokott csúszni, és ebből nem. Úgyhogy, hogyha valaki, ez most csak ilyen kis apróság, de azért a napokban szerintem nagyon nagy segítség, hogyha van kedvetek, akkor nézzetek utána. Miről nem beszéltem még? Vissza kell térjek a kézre, előbb beszéltem a körömlakról, és hát elhanyagoltam egy kicsit a kezemet, meg kell, hogy mondjam. Nem tudom, hogy mi lehet az oka, mert rohanok egész nap. Pont ugyanez van egyébként az ékszerekkel is, hogy imádom az ékszereket, és elfelejtek ékszert hordani. Annyi ékszerem van, és tavaly én megfogadtam, hogy idén előkotorom az összes ékszeremet, és rá kell magam szoktatni, hogy hordjak ékszert. Ugyanez van a kézkrémmel is. Szegény kezemet elhanyagoltam, és ugye állandóan turkálok valahol, és állandóan ki van száradva a kezem. És
megtaláltam szerintem a világ legjobb krémét, úgyhogy pont ezzel vagyok úgy, mint ezzel a ceruzával, hogy én nekem nem is kell más, tehát engem mindenki hagyjon békén, mert én megtaláltam a magamnak valót, ez a Laverának a narancsos kézkrémje. A Laveráról már mondtam, hogy ez egy természetes kézkrém, tehát nincsen benne szilikon, meg parabén, meg nem tudom micsoda, és őrülten jó illata van, ami sok más kézkrémnek is van, de szerintem valami fantasztikus, tehát beszívódik 2 perc alatt, és mindent tud, aminek egy jó kézkrémnek tudni kell. Amit egy jó kézkrémnek tudni kell. Iszonyúan szeretem, ahhoz képest, hogy viszonylag márkás termék, a Laverának szerintem nagyon, hogy mondjam, olyan ára van, amit még meg lehet érteni, mert tudom, hogy mi van benne. Tehát nem azt mondom, hogy a legolcsóbb, de ahhoz képest, hogy természetes termék és kvázi márkás, szerintem egyszerűen megéri, úgyhogy mindig ez van a táskámban, és az anyósom annyira el volt találulva, hogy neki is vettem egyet. Még egy dolgot szeretnék mondani. Tavaly, tudjátok, hogy már régóta használom ezt a Velidás arckrémet, és úgy gondoltam, hogy hát próbáljunk ki valami másat, mert hát biztos rászokik a bőr, meg efféle marhaságok, amiket azért az jön a publikált videóból is, meg a cikkekből is, hogy az a lényeg, hogy próbálják ki valami mást, és sajnos kipróbáltam, és csak azt akarom nektek mondani, hogy ne tegyétek. Ha van egy krém, vagy egy krémcsalád, vagy bármi, ami nektek bejön, és úgy érzitek, hogy jó érzés fölkenni, és hatása van, és szeretitek, ne váltsatok ki. Nekem most ott lapul a szekrényemben még egy, azt hiszem, már csak, amit úgy használgatok időnként, de úgy utálom, hogy hihetetlen. Csak most mit csináljak vele, hát el kell használni, mert jól hangzott, ami rá volt írva, és sürgősen visszatértem ehhez, és most úgy vagyok vele, hogy éppen javítgatom a bőrömet, mert a másik krémnek semmi hatása nem volt, vagy semmi jó. És szóval ezt én tanácsként szeretném mondani, hogy ez volt az utolsó év konklúziója, hogy nem öreg vagyok én már ehhez, hogy próbálgassak itt mindenfélét, hanem maradok ennél szerintem idén. Az lehet, hogy kipótolom még valamivel, de maradok ennél a krémnél, amit keresek még az egy jó szemkrém, csak még abból is van egy régebbi, amit el kell használjuk. Ennyi volt mára. Valamit még akartam mondani, de mit akartam mondani? Valami nem sminkkel kapcsolatosat, de már nem jut eszembe. Ja, az ékszerről, igen. Azt elfelejtettem sajnos az angol nyelvű videómban mondani, hogy tavaly szinte semmi ékszert nem hordtam, vagy nagyon minimálat. Brost szerettem hordani, de ahhoz képest, hogy én hogy ismerem magam, szinte semmit, és most az idei év nagy fogadalmai közé tartozik. Egyébként nincsenek nagy fogadalmaim, hogy előkotorom a szép ékszereimet, mert nagyon szeretem őket. Na, ennyi volt mára, köszönöm, hogy néztetek. Természetesen a magyar videókat sokkal könnyebb elkészíteni, és nem kell őket összevaktosni, mert kevésbé veszítem el nyelvtudás szintjén a fonalat, úgyhogy ez így mindig így könnyen jön. Köszönöm, hogy néztetek, és köszönöm, hogy mindig vártok, olykor mindig föltűnök, és örülök majd, hogyha lesz egy másik videó is. Sziasztok!